Mert ki az a Juli, ki a fasz az a Juli? Most ki az a Juli, ki a fasz az a Juli? Mert ki az a Juli? Tudja-e valaki, hogy ki az a Juli? Most ki az a Juli? Mindig is azt érzékeltem, hogy szólónői előadóként nagyon nehéz érvényesülni. Nagyon sokszor kaptam ilyen mondatokat, hogy menedzserektől, kiadóvezetőktől, hogy hát igen, sajnos a szólónői előadókat nagyon nehéz eladni. Ez 10 évvel ezelőtt is így volt, tehát már akkor is bennem volt, hogy hú, azért ez így gáz, meg hogy tök jó lenne ezen változtatni, tök jó lenne tenni valamit, hogy ez ne így legyen. De igazán akkor még úgy nem tudtam, hogy én mit tudnék ezzel az üggyel kezdeni, és igazából a tavalyi év volt az, ami ténylegesen meghozta azt a döntést, hogy elkezdek akkor erről kommunikálni a saját felületeimen, és ezt meg is tettem. És az emberek szerintem nagyon félreértik, azt hiszik sokan, hogy ez az én személyes ilyen hisztim. Ez egy világszintű jelenség, tehát ez nem csak Magyarországon van egyébként. Amerikában Alicia Keys a legnagyobb szószólója ennek a témának, és ő létre is hozott egy non-profit szervezetet, aminek az a célja, hogy támogassa a nőket. Nekem is vannak ilyen terveim, most támogatókat keresek ezekhez a nagyobb volumenű projektekhez, hogy ténylegesen tudjak tenni a nőkért, és szeretném, ha nagyobb figyelmet kapnánk, mert szerintem nagyon sok tehetséges énekesnő van Magyarországon, aki nagyon jó dalokat ír, de mégsem jut el az emberekhez. Van olyan, igen, akivel beszélgettem, és ő nem feltétlen érzi ezt problémának. Egyébként ezt is meg tudom érteni, tehát igazából tökre elfogadom, ha valaki ezzel nem ért egyet, legyen az férfi előadó vagy női előadó, most ha csak így a szakmán belül gondolkodom erről, de azért azt látom, hogy a többségnek igenis ez probléma, és hogy a többség nagyon hálás azért nekem, hogy én erről beszélek, mert tényleg azért vannak gondok, amiket már így hosszú évek óta tapasztalunk. Na most nagyon ki vagyok akadva. Nem tudom elképzelni, hogy véletlen az, hogy Magyarországon 2 hónap különbséggel 2 tök ugyanolyan klip készüljön, ugyanazon a helyszínen, ugyanolyan snittekkel, a bőrkesztyűvel, amivel vezet, az autóval, a lángokkal. Aki ismer, azt tudja, hogy én már tényleg nagyon régóta zenélek, és sose voltam a 3 perces hírnévnek a híve. Igazából nekem nagyon bántotta az igazságérzetemet, ami történt, mert én egy kis előadó vagyok, és nekem egy ilyen volumenű klippet összehozni sokkal nagyobb erőfeszítés és sokkal több munka, mint egy nagy előadónak, és én erre nagyon büszke voltam, és nagyon büszke voltam a csapatra, akik készítették a klippet, és tényleg nehéz volt összeszedni a szponzorokat, 1 évig készültünk, és megjelent a klip, és utána meg egyszer csak így viszont láttam a saját klippemet egy nagy előadónál, és ez egyszerűen nekem olyan szinten fájt, és annyira bántotta az igazságérzetem, hogy nem is gondolkodtam, hanem csak így zsigerből elkészítettem azt a TikTok videót, ami aztán utána fölrobbantotta a netet, de egyáltalán semmi ilyen gondolatom nem volt, hogy én most nyerészkedni szeretnék ezen, vagy hírnevet akarok. Egyetlen egy dolog motivált, hogy az igazságomért kiálljak. Kicsit az van így a zeneiparon belül, hogyha te egy kis előadó vagy, akkor nem kapod meg azt a tiszteletet és azt az elismerést, amit mondjuk valaki megkap azért, mert tényleg nagy név és felkapott. És kicsit van egyfajta ilyen szakmai sznobizmus, hogy te hiába fizeted ki ugyanazt a pénzt, és hiába teszel rá ugyanolyan minőségű munkát az asztalra, téged valahogy mégis úgy semmibe vesznek, vagy úgy nem vesznek komolyan. És én kicsit ezt éreztem ebben a szituációban, hogy igen, azért, mert én nekem nincsen több milliós követőtáborom, akkor velem ezt meg lehet csinálni. Jó a kérdés, nagyon jó a kérdés. Hát
Lehet, hogy akkor nem történt volna meg. Igen, biztos, hogy még az is. Az sem segítette a helyzetet, hogy nő vagyok. Én azt érzem, hogy még azért van egyfajta ilyen áttörés, amit nem tudtam elérni. Most ezt főleg zeneileg értem, hogy már nagyon-nagyon sok dalt megírtam, kiadtam lemezeket, és bár voltak rádiós slágereim, meg voltak már olyan dalok, amik kicsit azért úgy jobban mentek, és több emberhez eljutottak, de azért még nem hozta meg egyik dal se azt az áttörést, amire azért vágyom, mert tényleg ez csodálatos dolog lehet, hogy tudok írni egy olyan dalt, ami az embereknek fontos, és hallgatják, és szeretik. Összes videód az arról szól, hogy te mivel nőnek születtél, ezért neked jár az aréna, jár a YouTube trending, járnak a toplisták. Senkinek nem jár Magyarországon az alanyi jogon, legyen nő vagy férfi, hogy fellépjen a Budapest Parkban, vagy fellépjen az arénában. Az a baj igazából, hogy nagyon sokan belemennek abba, amit te, és hogy igazából ezzel hakniznak, hogy nő vagyok, ezért nekem nem sikerült, mert nő vagyok. Nyomni kell, zenét kell írni, és megtaláld a közönségedet. Én nem nagyon szoktam egyébként törölgetni, tehát maximum azt törlöm ki, ami ilyen nagyon durva. Meg kell hagyni az embereknek a jogot arra, hogy kifejezzék, ha ellenérzésük van, és ugyanúgy, ahogy én se értek mindig mindennel egyet, ami történik a világban, és nekem is van véleményem egy csomó dologról, tehát ezt én megengedem másoknak, hogy legyen nekik is. És még akkor is, hogyha az a vélemény az mondjuk rólam tök rossz. Nem értek persze egyet azzal, hogy ezt így kell csinálni. Én soha nem írtam negatív kommentet még életemben senkinek, mert sajnálom rá az időt meg az energiát. Úgy vagyok vele, ha valami nem tetszik, jó, akkor lépjünk tovább, és nem fecsérlem erre az értékes energiámat, hogy én azt oda leírogassam így hosszan. Tényleg én csak akkor szoktam letiltani vagy törölni, ha azt látom, hogy már átmegy egy ilyen nagyon kemény zaklatásba. Például volt olyan, aki egy live-omba folyamatosan írt, és letiltottam, és egy másik profilról megint beírt, és letiltottam, és egy másik profilról megint beírt, és vagy három profilról így nyomta. Na és akkor ott azt éreztem, hogy őt mindenképp le kell tiltanom, mert ez már annyira betegesen ilyen zaklató, hogy fú, ezt már így nem szeretném. Én ezt nem nézem. Én a Redditről ilyen híreket szoktam kapni. Én soha nem voltam még fönn a Redditen, én soha nem néztem, tehát nem is fogom. Ez egy tudatos döntés. Most arról tudok, mert ezt a producceremtől tudom, a Vámosi Andristól, a NASZ-tól, hogy így kitettem, ugye, hogy majd jön a Ki az a Juli, az az új dalom, neki is így írtak zenész barátai, hogy így felrobbant a Reddit, és egy ilyen szarcunami zúdult ránk, és akkor így az Andrist is így szétfikázták, hogy ilyen panel beatmaker, meg nem tudom, miket írtak neki, de igazából hát ezzel is úgy vagyok, hogy jó, hát legalább akkor beszélnek rólam, vagy nem tudom, akkor úgy látszik, hogy ez a zene, ez valamit annyira, nem tudom, annyira kicsapta a biztosítékot, hogy akkor erről most beszélnek. Egyébként jó, nyilván nem jó ez. Tehát, hogy ez hosszú távon nem jó, és erre nem lehet egy karriert építeni. Nyilván azért nem célom, hogy én legyek mindig a Redditen az, akit szétfikáznak, de hát ez is szerintem majd idővel azért így alakult. Tehát, hogy majd ha ez az új közönség, akinek még nagyon ismeretlen vagyok, és nem tudnak engem így hova tenni, majd így idővel kicsit jobban megismernek, akkor majd így látni fogják, hogy egyébként nem biztos, hogy én vagyok az az ember, akit így utálni kell. Hát, ha nő vagy, akkor nem tudom. Nőként nem egyszerű. Biztos férfiként is megvannak a kihívásai ennek a szakmának. Én csak azt az egyet tudom, hogy ha szereted, és akarsz zenélni, és ez fontos neked, akkor csináld. Mondjuk, ha nagyon felkapott vagy,
és nagyon sokan rajonganak érted, és imádnak a nők, akkor lehet, hogy nem könnyű párkapcsolatot kialakítani például. Hogy most akkor találni egy nőt, aki ezt tolerálja, elviseli, megérti, nem féltékeny, nem akar kisajátítani, és mondjuk egy férfinak is ezt valahogy így a helyén kezelni, hogy oké, hogy van egy csomó nő, aki így imád engem, meg rajong értem, de hogy azért ettől ne szálljak el totál, hanem valahogy így két lábbal ott maradjak a földön. Sötét pohárból annyiszor kínált, hogy ittam volna inkább a Érdekesek mindig ezek a díjak, mert vannak olyan zenészek, akik például még soha semmilyen díjat nem kaptak, pedig szerintem nagyon jó, amit csinálnak, és tökre járna nekik. Az biztos, hogy aki díjat kap, az azért valamit már letett az asztalra, és biztos vagyok benne, hogy ezek a díjak azért nem jogtalanul érnek el a tulajdonosukhoz, tehát, hogy biztosan megérdemelten, és szerintem ez is egy kulcs, az elhivatottság, hogy mennyire fontos neked ez a pálya, mert ez a pálya néha nagyon kegyetlen. Az ember a csúcson van, aztán eltűnik, leesik, megint vissza kell kerülni, és nagyon nehéz ezt 20-30 évig konstans fönntartani, hogy te mindig jelen legyél, és mindig jót csináljál. Egyébként én nagyon örültem, hogy meghívtak, mert szerintem ez egy fontos esemény, nem sok díj van Magyarországon, van ugye a Fonogram díj, van az Artisius díj, és van a Petőfi zenei díj, és szerintem, ha van egy ilyen díjátadó, akkor az mindenképp egy elismerés, hogy oda meghívnak föllépni, és főleg a Nikolásszal, akit nagyon szeretek, és egy nagyon végtelenül tehetséges és fantasztikus jó zenész, és egy nagyon kedves ember, úgyhogy nekem ez nagyon nagy élmény volt. Én szerintem amúgy lenne értelme, tehát azért fontos néha díjakkal elismerni a zenészeknek a munkáját. Az mondjuk nagyon érdekes, hogy például hallottam ilyet, hogy azt hiszem a Beethoven-Hoffi kapott fonogramdíjat, és utána, nem tudom, bevitte egy közértbe, és ott hagyta, vagy valami ilyesmi volt a sztori. És akkor kicsit ilyenkor ez a díj, ez így leértékelődik, hogy jó, de akkor mi értelme van. De ugyanakkor meg azt gondolom, hogy azért csak van értelme. Például pont a Nikolásszal beszélgettem, hogy ő neki nincs díja. Pedig egy baromi jó zenészről beszélünk, aki már nagyon régóta a pályán van. De azért én bízom benne, hogy előbb-utóbb azért az elhivatottság az célt ér, és remélem, hogy előbb-utóbb azért mindenki megkapja azt az elismerést, ami jár neki.